Na, hölgyeim, tisztelettel köszöntelek benneteket az a kis beszélgetős műsoron. Ez egy egészen új programpont. Ilyet még nem csináltunk, hogy beszélgetéssel kezdünk egy edzést, de nem csak egymással. Én azért gondoltam azt, hogy erre szükség lenne, mert egyrészt ugye nagyon jó kapcsolat van a két csapat között, az Astra Hungary, illetve az FTC ZRT utánpótlás csapata között, és mindenképpen szerettem volna, hogyha valaki olyannal tudtok beszélgetni, aki futballban is, meg azon kívül is tudott már sikereket elérni, itthon is, illetve külföldön is, és tudna esetleg nektek jó tanácsokat adni, meg egy-két jó példával előttetek járni. Ezért hívtam meg hozzánk Anettet, Nagy Anettet, illetve a jelenlegi edzőt, Dombó Jánost az Astra Hungary futballklubból. Mielőtt ebbe belekezdenénk, ugye a mi életünkben lesz egy apró kis változás majd a jövő héttől, hiszen péntekig dolgozunk, hogy ha Jóisten is úgy akarja, már pedig reméljük, hogy úgy akarja, ennek a társaságnak egy jelentős része az részben már felnőtt bajnokságban is fog futballozni nagyjából másfél-két hónap múlva, és ezzel kapcsolatban szerettem volna, hogy itt legyen a Jani velünk, hiszen ők az Astrával ugyanezt az utat végigjárták, aminek az elejét most talán el fogjuk kezdeni. Ők is egy kicsi csapattal, fiatal gyerekekkel, válogatott játékosokkal futottak neki az MB2-nek, aztán ebből most az lett, hogy az egyik meghatározó tényező az a csapat Magyarországon. Ugye nem is olyan régen Magyar Kupát nyertek, bajnoki bronzéremben rendelkeznek egy kisközségi egyesületből indulva. Ez nem az én szóhasználatom volt, némi Minarik Edei segítséggel. Én csak egy 2 percre rabolnám a ti időtöket, és aztán jöjjön itt a főműsorszám, az Anett. Én Balástól hallottam, illetve hát a médiában is kering az, hogy ez a változás nyáron be fog nálatok következni, hogy ugye ez a fantasztikus U17-es csapat, aki most ugye parádésan megnyerte ezt az U17-es bajnokságot, ami ezen alkalommal is hagy gratuláljak nektek, mert megérdemeltétek. A felnőtt bajnokságban fogtok indulni az MB2-ben. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon helyes út, és egy nagyon járható út, és amikor a Balástól én ezt meghallottam, akkor mosolygott a lelkem, mert 4 évvel ezelőtt mi ugyanezt az utat jártuk végig. Nekünk is volt egy ilyen U17-es csapatunk, egy ilyen aranygenerációnk, mint nektek, és az akkori U17-es válogatottakkal kiegészülve, azt hiszem, hogy szinte mindenki az, annak idején ennyi nem volt. Azok a lányok értek ma be, és lettek felnőtt labdarúgók, akivel mi megnyertük az MB2-t, és én azt gondolom, ti is meg fogjátok nyerni. Aztán az MB1-ben sikerült egy 4. helyet elcsípnünk, aztán egy 3., aztán most megint egy 3., meg egy magyar kupa győzelmet, és azokból a lányokból lettek ma felnőtt válogatottak, és a mi csapatunk is gyakorlatilag azt kell, hogy mondjam, 4 évvel ezelőtt, amikor elindult, abból a bizonyos kisközségből, akkor 8 U17-es labdarúgónk volt. Én azt gondolom, hogy ti ugyanezt az utat fogjátok bejárni, és ezért sok sikert kívánok nektek, és én biztos vagyok abban, hogy a Balázs kezébe ez abszolút jól összpontosul, és jól koncentrálódik, és jó helyen van a karmesteri pálca, és hát sok kitartást nektek ehhez, mert én szerintem ti ugyanezt el fogjátok érni, és ott van egy sanda gyanúm, még többet is. Amiért igazából összejöttünk, az a mi csapatunk egyik meghatározó, hanem a meghatározó labdarúgója, Nagy Anett. 2 mondatban, én azt gondolom, sokan ismeritek, de van, aki persze nem ismeri őt. A Nagy Anett ma egy élő legendája a női labdarúgásnak. Ő nem egy médiasztár, tehát ő nem fog szerepelni, és különböző internetes oldalakon és fórumokon nem találkozhattok a nevével, vagy nincs botrányszaga, vagy nem fog úgy viselkedni a pályán, hogy az neked gond legyen. Ugye 68-szoros magyar válogatott, és jelenleg is aktív válogatott. Azt kell, hogy mondjam, hogy jelenleg is a csapat egyik legjobb, hanem a legjobb tagja. Nagyon sok mindent elért az életében. Többek között csak, hogy mondjak egy olyan címet, Magyarországon senki nem tudja, hogy mióta a világ férfi és női futballban egyaránt, 1900-as évek óta, Nagy Anett az egyetlen labdarúgó, még egyszer mondom, férfi és női kategóriában is, aki a Bajnokok Ligájának a gólkirálynője volt 5 évvel ezelőtt. Tehát ő a Bajnokok Ligája gólkirálynője volt. Ezt senki nem tudja, a média nem szellőztette, tehát igen sok mindent ért el, futballozott külföldön, Svédországban és mindenhol, és hát, ha megengeditek, én át is adnám neki a szót, és akkor ő elmondja, amit ti szeretnétek hallani, illetve arra kérlek benneteket, hogy bombázzátok kérdésekkel, mert egy tök jó fejcsaj. Én meséljek magamról, vagy inkább ti kérdeztek, tehát nem szeretnék olyat elmesélni, ami lehet, hogy senkit nem érdekel. Ha bárkinek bármilyen kérdése van, bármire szívesen válaszolok. De ha gondoljátok, akkor mesélek
Jó, én annól a Feminában kezdtem el focizni. Abban az időben még nem voltak ilyen korosztályos csapatok, mint most, hogy tehát nektek nagyon nagy szerencsétek van már, hogy U17, meg mit tudom én, tehát akkor nem volt. Én egyből a felnőtt csapathoz kerültem, és gyakorlatilag onnan indult a Feminából indult a pályafutásom. Nem is tudom, hogy 2-3 évig fociztam ott, aztán a László kórházba, és nekem onnan volt szerencsém kiigazolni Svédországba. Akkor egy másodosztályú csapatban fociztam kint. Ott egyből megnyertük a bajnokságot. Ebben az időben én kint éltem Svédországban 1 évig, és feljutottunk a profi osztályba, mert ugye ott van egy profi osztály is. Na hát én akkor döntöttem úgy, hogy ahhoz már ki kellett volna költöznöm véglegesen, hogy ott rendesen alapembere legyek a csapatnak. Hát akkor én úgy döntöttem, hogy hazaköltözöm, és a családomat, vagyis a férjemet választottam. Svédországban is nagyon jól ment a játék. Ott 3 régió van az első osztályban is, és gólkirály lettem, és megválasztottak a legjobb játékosnak, ami egy külföldről jött emberkének szerintem elég nagy elismerés. Aztán miután hazajöttem, 2009-ben megszületett a kisfiam, ott volt egy kis kihagyásom, és akkor gyakorlatilag én futszaloztam, amíg azt sose hagytam abba, csak egy fél évet miután megszületett, addig bírtam ki foci nélkül körülbelül, de az se volt egyszerű. Hát nem bírtam tovább, tavaly nyáron mondtam a Janúnak, de csak így viccesen, hogy nem kell ide egy csatár. Hát ő meg egyből kapott az alkalmon, de tényleg először csak viccesen, de aztán utána elég komorra fordult a dolog, na mindegy, és akkor... Rajta, várjál. Igen, mert azt hitted, hogy viccelődök. De én se tudtam igazából, mert sajnos a lábam nem az igazi. Tehát az, hogy én minden nap edzek, meg hétvégén mérkőzést játszok, tehát sajnos már alkalmatlan erre a lábam. De mindent megteszek annak érdekében, hogy azért egy heti 2-3-at tudjak edzeni, meg a bajnok, vagy a bajnoki. Úgyhogy gyakorlatilag az Asztrában kötöttem ki, azóta meg gőzerővel haladunk előre. Sajnos bajnokságot szerettünk volna nyerni, de ez most nem sikerült, de majd jövőre. Én magam részben nagyon szépen szeretném megköszönni, hogy eljöttetek. Nagyon megtisztelő volt. Remélem, hogy sok-sok olyan információval gazdagodtatok, amivel egyébként nem tudunk, hiszen a mi környezetünkben nehéz ebben a környezetben találni olyan játékost, aki ilyen tapasztalatokkal rendelkezik, és remélem, hogy tudtok bele hasznosítani majd sok-sok mindent a saját kis pályafutásotok során, egy jó munícióként szolgál.